Szép volt, Hex! Laza zsákolás! Köszönöm. A programozásomnak köszönhetően tudok ilyen figyelemre méltóakat zsákolni. Az szép. És még nagyszerű hangokat is ad neked. Köszönöm, player. Nagyon élveztem a baráti párbajunkat. De attól tartok, ideje indulnatok. Mi? Miért? Ja, tesó, hova sietsz? Te vagy a legcsillesebb faszon az egész játékban. Egész nap tudnék veled lógni. Sajnálom, de mennetek kell. A te képességeidhez nem ér fel az enyém. Keresned kell valakit, aki felér a tehetségedhez. Igaza van. Ja, király vagyok. Elteleportálok titeket a Friday Night Funkin nagymesteréhez. A legféltebb ember az egész univerzumunk történelmében. De előbb meg kell küzdjetek valaki mással. Oké, Hex. Ha tényleg így érzed jónak. Most álljatok teljesen egy helyben. Akár csak egy centit is megmozdultok, akkor a műszerem millió apró részegységre fog tépni titeket. Mi? Remélhetőleg nem öltem meg a barátaimat. Wow, ez a hely ijesztő. Zardis, méz. Ki az a Zardi? Én lennék az. Ha? Player, csinálj valamit! Ha? Player? Gonosz madárjesztő, mindenki magáért felel! Hajjaj, kis haver, nem foglak megölni. Még. Majd egy dal párbaj utána. Igen, természetesen. Nem is ijedtem meg, csak teszteltelek. Ez mégis hogyan egy teszt? És miért van hirtelen ilyen csatorna szag? Ez csak a kukorica? Ez nem a kukorica. Oh, player! Aj, hogy nem vághattak bele a párbajba végre? Örömmel. 3, 2, 1, go! Csak így tovább, player! Nem tudhatjuk, hogy ez a gonosz félig szellem madárijesztő mikre lehet képes. Garantálhatom, hogy többre, mint amit csak el tudsz képzelni. Nem! Még soha senki nem tudott legyőzni! Az erőm, érzem, hogy eltűnik a testemből. Ideje befejezni ezt! Szép volt. Most pedig szembe kell nézköznünk a legerősebbel. A bajnokkal. Látod, player? Semmi okod nem volt az aggodalomra. Nem is voltam annyira ilyet. Tesó, konkrétan bevizeltél a nadrágodba. A szemünk előtt. És azóta is érződik. Oké, csak hajj már meg végre. Ez aztán egy furcsa hely egy bajnok telephelyének. Mi ez itt, valami boxcsarnok? Ne! A legendák igazak, gyorsan el kell menjünk innen. Ezt a csatát nem fogod tudni megnyerni. Ó, amikor Hex és Zardi a bajnokról beszéltek, nem gondoltam volna, hogy egyenesen rágondoltak. A nagy Ultimate Isten császár a nagy pusztító kivilágikat pusztít el. Metre! Várj! Met? Milyen szórakoztató neve ment, tesó? Menekülj, player! Ez az egyetlen lehetőség! ez a nagy bajnok! Csak szórakoztok velem, ugye? Ez a törpe! A helyetben jobban megválogatnám a szavaimat, kölyök? Csak nézd rá! Kisebb, mint én! Pedig én is csak 106 centi vagyok. Player, ne! Figyelmeztetlek! Várj, hé! Add vissza! Ó, túl lassú. Gyerünk, menni fog. Állj
Állj le, player! Ned veszélyes, keményen, mint bárki más ebben az univerzumban. Biztos tudni fogom kezelni. Ezt még megbánod? Eleinte kesztyűs kézzel akartam bánni veled, de most már érezni fogod a fájdalmat. Na, ahogy mondod, kis öreg. Küzdjünk meg! Hogy csinálja ezt? Egyszerűen ez lehetetlen! Én szóltam. Talán ha most feladod, akkor még megkímél minket. Nem kegyelmezek most már. Énekelj, amilyen hangosan csak tudsz, úgyse fogja senki hallani a sikolyod. Milyen dalombajod van neked? Lehetetlen velem lépést tartani. Úgy tűnik, egy új bajnok van a láthatáron. Ha még egyszer megszólsz, olyat fogok beléd vágni, hogy beszélni is elfelejtesz majd. Te megcsináltad! Te vagy a bajnok! Ez az! Végre nyertem valamiben! Én vagyok a világon a legeslegjobb! Wow, mi történt? Teljesen megváltoztam. Most, hogy végre legyőzted a bajnokot, végre felvetted Boyfriend igazi formáját, így most már igazi Friday Night Funkin' Pro lettél. Hé, mit csinálsz? Jobb, szeretem ezt a sapkát. Ez már olyan jelképemmé vált. Amúgy jól néz ki a hajad. Köszönöm. Hex, igazad volt! Le tudtam győzni Szárdit és Mettet is! És figyelj, milyen jól nézek ki! FNF bajnok lételőnyei, ha? Legyél őszinte, jól áll rajtam a kék? Hex? Mi lehet a baja? Nem tudom. Ti visszatértetek? Hex, ramatyul nézel ki. Segíts, player! A vírus egyre csak terjed! Mesélj, Hex, bármiben segítek. Küzdj meg velem! Wow, mi történik? Hova lett girlfriend? Nincs több girlfriend, csak a vírus. Kimentelek, Hex! Hex, tudom, hogy bent vagy! Küzdened kell ellene! A programozásom. Én igyekszem. Tarts ki! Player, girlfriend, megmentettetek.
Soha nem hagynánk, hogy bármi bajod is eshessen, Hex. Nem azért, de én úgy érzem, hogy én végeztem a munka oroszlán részét. Mi az? Igazam van? Köszönöm mindkettőtöknek. Öregem, milyen aranyos kis konklúzió. Én vagyok a legnagyobb bajnok, megmentettük a kosarazó robotbarátunkat egy mindent elemésztő vírustól, és végre nyertem egy játékban. Nos, úgy ahogy. Még úgy körülbelül 30 új hét van kidolgozás alatt. Ja, hiszen mindenhez kell egy kis lendület. Mi? Ráadásul mindig készülnek újabbnál újabb modok. De én vagyok a bajnok? Most még.